Köszönöm a lehetőséget. Én a kutatásnak a tárkés részét, illetve a tárky által készített és koordinált részét fogom ismertetni. Röviden beszélek a feltételes készpénztranszferek definiálásáról, alkalmazási feltételeiről, típusairól, és a nemzetközi és hazai tapasztalatokról a humántőke beruházás támogató programok esetében. 3 háttértanulmánynak az anyagát fogom ismertetni. Az elsőt ugye a nemzetközi tapasztalatokig bezárólag Temesvári Zsolt szerzőtársammal készítettük, a hazai tapasztalatokat elemző tanulmányokat pedig, ahogy már a Tóth István György is említette, az óvodáztatási támogatás esetében Kertessy Gábor és Kézdi Gábor írták, míg az iskoláztatási támogatás esetében pedig a Tárki Tudok tanulmányáról van szó, amely Lannert Judit szerkesztésével készült. Feltételes készpénztranszfereknek azokat a támogatásokat tekintjük, hogy a legáltalánosabb definíció szerint, amelyek valamilyen magatartási feltételhez kapcsolják a támogatást. Mi a kutatásban egy szűkebb definícióval dolgoztunk, amely arról szólt, hogy olyan feltételeket tartalmazó programokról szólt, amely valamilyen állami szolgáltatás igénybevételét fogalmazták meg feltételként, tehát az iskolai beiratkozás vagy a hiányzások alacsony mértékét, vagy az óvodai beiratkozást, vagy a munkaügyi központoknak az igénybevételét, tehát mi ilyen feltételeket megfogalmazó programokra gondolunk. Hogyan hatnak ezek a támogatások? Ezeknek a támogatásoknak kettős hatása lehet. Ugye azoknak a családoknak az esetében, akik már a támogatás nélkül is teljesítik a feltételben megfogalmazott viselkedést, számukra ez egy ugyanolyan készpénztámogatás, mint bármelyik másik feltétel nélküli támogatás, ami úgy általában növeli az állami szolgáltatások iránti keresletüket is. Ugyanakkor azoknak a családoknak, akik támogatás nélkül nem teljesítenék a feltételt, tehát alacsonyabb az állami szolgáltatás iránti keresletük, a támogatás vonzóbbá teszi ezt a szolgáltatást. Tehát számukra a szolgáltatásból származó haszon nő, vagy a szolgáltatás igénybevételének a költségei csökkennek, tehát van egy ilyen ösztönzési hatása is ezeknek a családoknak az esetében. Ugye, mikor érdemes ilyen programokat alkalmazni? Tóth István György kollégám is érintette már, hogy ezek a programok ugye a kereslet ösztönzésére alkalmasak, hogyha az állami szolgáltatás igénybevételének az alacsony volt az valami kínálati korlát következménye, tehát hogy az intézmények nem állnak elegendő számban rendelkezésre, nem nyújtanak megfelelő mennyiségű vagy minőségű szolgáltatást, akkor ilyen támogatásokkal nem lehet elérni a szolgáltatás igénybevételének a növekedését. Tehát a keresleti korlát esetén érdemes ilyen programokat alkalmazni, és ráadásul olyan esetben, amikor nem elsősorban az alacsony jövedelem akadályozza meg a családokat abban, hogy nagyobb mértékben vegyék igénybe az adott szolgáltatást, hanem valami információs korlát, vagy motiváltsági probléma, vagy egyéb probléma miatt gyenge a szolgáltatás iránti keresletük. Milyen fajtái vannak ezeknek a programoknak? Nagyon sokféle programot alkalmaznak világszerte. Ezek között különbséget lehet tenni az szerint, hogy hogyan történt a program bevezetése, tehát egy új programot indítottak feltételekhez kapcsolt készpénztámogatásként eredetileg, kifejezetten arra a célra, hogy valamilyen szolgáltatás igénybevételét ösztönözzék, vagy pedig ugye a másik véglet az, hogy egy még meglévő, már működő univerzális támogatáshoz kapcsolnak hozzá egy magatartási feltételt. Különböznek ezek a programok a célzottság mértékében, tehát hogy mennyire a szegényeket érintik, vagy mennyire általánosak, és nem csak a jövedelem szerinti célzottság mértékében, hanem hogy mennyiben célozzák azokra a családokra, amelyeknek nagyon alacsony az állami szolgáltatás iránti kereslete vagy az igénybevétele. Különböznek ezek a programok abban, hogy milyen feltételeket fogalmaznak meg, tehát hogy egyfajta magatartás van a feltételben előírva, vagy mondjuk valamilyen kimenet változó van. Tehát például
ha az iskoláztatást vagy az iskolai részvételt feltételként megfogalmazó programokra gondolunk, akkor lehet ugye az iskolai beiratkozás vagy a hiányzás alacsony mértéke, de eredményként lehet valami fokozat megszerzése, vagy valami teszteredmény, tehát lehet az eredményeket is megfogalmazó programokat bevezetni. És ugye vagy különbözhetnek ezek a programok abban is, hogy milyen gyakran ellenőrzik a feltétel teljesülését, és milyen szankciót kapcsolnak a nem teljesüléshez. Térjünk át a tapasztalatokra. Ugye a nemzetközi tapasztalatok esetében mi a fejlett országokbeli tapasztalatokra koncentráltunk elsősorban. Ugye ezeknek a programoknak a népszerűség növekedése az a 90-es évek elején ugrásszerűen, vagy a népszerűsége ugrásszerűen megnőtt, amikor a mexikói és a brazíliai feltételes készpénztranszfer program beindult, és eredményei először ismertté váltak, és ezután az egész latin-amerikai, közép- és dél-amerikai kontinensen, Afrikában, Ázsiában elterjedtek ezek a fajta feltételes készpénztranszferek. A Világbank megjelentetett ezeknek az eredményeiről, hatásvizsgálatairól egy összefoglaló kötetet, amiben az iskoláztatással kapcsolatban általában tehát kedvezően értékelték ezeknek a programoknak a hatását, de elsősorban az ilyen magatartási vagy viselkedési feltételek teljesülésére, tehát az iskolai beiratkozás és hiányzásokra volt ezeknek a programoknak kimutatható hatása. A teszteredményekre, gyermekek értelmi fejlődését mérő tesztekre már kevésbé egyértelmű hatásokat mutattak ki. A fejlett országokban részben emiatt a latin-amerikai sikersztori miatt is kerültek előtérbe ezek a programok, de egyébként is már ugye a fejlett országokban a jóléti államok szerepének megváltozásával kapcsolatos viták során előtérbe kerültek ezek a feltételes támogatások, és először olyan országban kerültek bevezetésre, amelyek ebben a folyamatban ugye élen jártak, tehát az angol száz országokban, liberális jóléti államokban, akik eleve ugye próbálják ötvözni a piaci elemeket a jóléti állam tevékenységébe. De ezután volt szocialista országok közül is többen próbálkoztak ilyen programok bevezetésével, és más országokban is. Az iskola köteles életkor után például, tehát itt ezekben a hatásvizsgálatokban elsősorban az iskolai és egészségügyi intézmények iránti keresletet fokozó programokra koncentráltunk, tehát amelyek a humántőke befektetéssel kapcsolatosak. Ugye ezeket így mondjuk így gyermekéletkor vagy iskolafokozat szerint csoportosítva, tehát például az iskola köteles életkor utáni iskoláztatást támogató programot vezettek be például Angliában, az Education and Maintenance Allowance című programot, de nagyon sok ország ugye a felsőoktatási részvétel ösztönzésére alkalmaz különböző állami ösztöndíj programokat, amikor a szegényekre célzott ösztöndíj programok, hol pedig iskolai eredmény feltételül megszabó ösztöndíj programok, de ilyen nagyon sok országban működik. Aztán az iskolaköteles életkorban is vezettek be ilyen programokat, például Ausztráliában, az őslakos népességre célozva, az Egyesült Államokban a szociális segélyhez kapcsolt feltételként jelentek meg ilyen iskoláztatási feltételek. Ugye ide sorolható a magyar iskoláztatási támogatás is, amiről majd fogok beszélni, és ami a családi pótlékhoz kapcsolta ezt az iskoláztatási feltételt. És vannak a kora gyermekkorral kapcsolatos ilyen programok is, például a magyar óvodáztatási támogatás, ami az óvodaköteles életkor előtti óvodáztatást támogatja, de idén fognak bevezetni Romániába például egy olyan programot, ami feltételül szabja meg az előkészítő osztályokba való beiratkozást a segély
segélynél. És akkor vannak olyan programok, amik az egészségügyi intézmények igénybevételét támogatták. Hatásvizsgálatok főleg angol száz országokban készültek. Ezekben az országokban ugye a szakpolitika alkotás gyakorlatának integráns része, hogy hatásvizsgálatokkal próbálják a bevezetett programok hatását mérni. Egyesült Királyságban az említett Education Maintenance Allowance esetében készült randomizált hatásvizsgálat, tehát azt a módszertant követve, amit a Giacobino asszony előadásában is hallottunk, és itt ez egy szignifikáns hatást mutatott ki a iskolaköteles életkor után, tehát 16 éves kor után nappali tagozatos oktatásban maradó diákok arányában. Tehát a támogatás ennyivel fokozta a továbbtanulók arányát. És ez a hatás nagyobb volt azok között, akik gyengébb eredményekkel tanultak, tehát a veszélyeztetett, az iskolából való kiesés által veszélyeztetett csoportra nagyobb hatása volt. Aztán az Egyesült Államokbeli felsőoktatási ösztöndíjak esetében és a szociális segélyhez kapcsolt programok esetében is voltak hatásvizsgálatok. Ugye sokféle program van, sok mindenben különböznek ezek a programok, tehát nehéz ugye, egységes tanulságot levonni, de néhány tanulságot összeszedtem, amit én fontosnak tartok. Tehát egyrészt, hogy a hatásos feltételes transferek mindenképpen szükséges az, hogy a megfelelő szolgáltatás kínálat rendelkezésre álljon. Tehát enélkül nem nagyon tudnak érdemleges viselkedési hatást kiváltani ezek a programok. A jól célzott programoknak lehet komoly viselkedést befolyásoló hatása, de a célzásnak költségei is vannak. Tehát például az amerikai ösztöndíj programokban adóbevallás mélységű jövedelem kérdőíveket kell kitölteni, ami sokakat elrettent ennek a támogatásnak az igénybevételétől. Ugye azt is mondják ezek a hatásvizsgálatok, hogy eredményt csak akkor érdemes feltételül szabni, hogyha biztosak lehetünk abban, hogy az emberek tudják, hogy kell azt az iskolai eredményjavulást elérni. Tehát kisgyermekek esetében ez például nem feltétlenül valószínűsíthető. Egy felsőoktatási ösztöndíj program esetében sokkal inkább lehet számítani arra, hogy tudják az illetők, az érintettek, hogy kell javítaniuk az iskolai eredményeken. Igen, esetmenedzsment segítségével erősíthető a programok hatása, és a kiegészítő szociális szolgáltatásokkal lehet a feltételek, pénzügyi ösztönzők hatását javítani. És térjünk át a hazai tapasztalatokra. Ugye itt két programról van szó. Egyrészt az óvodásztatási támogatásról, amelyet 2009-ben vezettek be a halmozottan hátrányos helyzetű gyermekek családjai, szülei kérvényezhettek ilyen támogatást, hogyha az óvoda köteles életkor előtt, tehát 3-4 éves korban beiratták a gyermekeket az óvodába. Ugye ennek a programnak az indokoltsága az volt, hogy ki lehet mutatni, tehát pontos adatok vannak arról, hogy az iskolázatlan szülők gyermekei lényegesen később kerülnek óvodába, és ez igaz ott is, ahol nincsen komoly óvodai férőhelyhiány az adott településen. És akkor erről a támogatásról készült egy kvantitatív hatáselemzés Kertési Gábor és Kézdi Gábor kutatóktól, akik óvoda körzet szintű elemzésben kimutatják, itt a táblázat mutatja is az adatokat, hogy a bevezetés előtt, tehát 2008-ban és a bevezetés után hogyan alakulnak az óvodáztatási, vagy az óvodába járó gyermekek aránya az adott korcsoportban, megbontva, tehát a különböző sorokba az szerint, hogy mennyi volt a támogatást igénybe vevő egyének vagy családok aránya az adott korcsoportra vetítve. És akkor azt látjuk, hogy tehát azokban az óvodakörzetekben, ahol 20% fölötti volt az igénybevevők aránya, tehát ahol tényleg komolyan sokan vették igénybe az adott ezt a támogatást, ott 10%-kal tudott nőni, 10% ponttal tudott nőni a 3 évesek körében az óvodába járók aránya, és ugyanígy a 4 évesek körében is, ahol nagy
tömegben, relatíven nagy tömegben veszik igénybe az adott támogatást, ott tudja növelni az óvodába járók arányát. Hát az eredmények között az is látható, hogy az óvodáztatás jobban nőtt azokban a körzetekben, ahol nagyobb volt az iskolázatlan szülők gyerekeinek az aránya, és azok körzetekben is nőtt az óvodáztatás, ahol férőhely hiány mutatkozott az óvodában, tehát ahol kínálati korlát volt, hogyha magas volt a részvételi arány, akkor még ilyen körzetekben is tudott nőni a beóvodáztatási arány. Ugyanakkor a kutatók megállapítják, hogy az ösztönzők finom hangolásával lehetett volna fokozni a hatását, tehát nem féléves, hanem havi kifizetésekkel, a szülők bevonásával, kínálati korlátok lazításával, illetve az információs háttér fejlesztésével lehetne fokozni ennek a támogatásnak a hatását. Az iskoláztatási támogatás az 2010-ben került bevezetésre, és ennek a lényege az, hogy 10 igazolatlan hiányzás esetén a jegyző értesíti a szülőket, és hogyha a hiányzások száma átlépi, az igazolatlan hiányzások száma átlépi az 50 tanórát, akkor pedig felfüggesztésre kerül a családi pótlék, és a gyermek védelembe vételét rendelik el. Na most erről a programról hasonló, az előzőhöz hasonló kvantitatív hatásvizsgálat nem készült, de kérdőíves interjús eszközökkel tudtuk vizsgálni, illetve a Tárki Tudok kutatói vizsgálták ennek a támogatásnak is a hatását. 300 intézmény vett részt, és az főbb eredmények azok voltak, hogy hát az iskola igazgatók vagy a válaszadók szerint nagyobb volt azoknak az iskoláknak az aránya, ahol csökkent a hiányzások száma, és ebben az iskolai igazgatók szerint szerepet játszott ez a családi pótlékhoz kapcsolt feltétel is, de hogy ennek kvantitatíve mekkora volt a viselkedés befolyásoló hatása, azt még adatok hiányában nem tudtuk, vagy nem lehetett vizsgálni. És a válaszadók 60%-a helyeselte ezt az intézkedést. 14% volt azok aránya, akik szerint nem volt hatása ennek a feltétel bevezetésének az általános iskolai válaszadók körében, és 26% pedig a szakképzésben. És végül a kutatók értékelése az interjúk és kérdőíves kutatás eredményéről az volt, hogy ebben a támogatás esetében pozitív az, hogy jobban működik a jelzőrendszer, tehát az intézmények precízebben követik a hiányzást, és minden esetben jeleznek az iskolák jeleznek az intézmények számára, a szereplők közötti kommunikáció javul, viszont az észak-magyarországi régióban, illetve a szakiskolákban, speciális szakiskolákban, tehát ahol az 50 tanórát meghaladó hiányzás, tehát ez a notórius hiányzás tényleg erősen koncentrálódik, ott sokkal komplexebb megközelítés kéne, tehát hogy az iskoláknak is kellene tenni azért, hogy a fiatalok szívesebben járjanak oda, és ne a tanulásból való kiesést válasszák. Köszönöm szépen, röviden ennyi volt a kutatás eredménye.